здесь Алюха. Пеппа и Жоли в сиреневой хале játszik. Ez meg mi? Пеппа talált egy doboz ruhát. Ez a papa kalapja. Ez meg a mama ruhája. Zsoli, öltözzünk be, mi leszünk a saját szüleink. Tessék a kalap. És a papa kabátja. Szia, papa malac. Most én jövök. Felveszem a mama ruháját. És a mama kalapját. Papa malac, hol van a cipőd? Én is keresek valamit. Még nem vagyok olyan mutatós, mint mama malac. Pepa megtalálta mama sminkkészletét. Aha! Csak egy kis púder. Gyönyörű. Még egy kis rúzs. Milyen szép mama malac. Gyere, papa malac, menjünk dolgozni. Mama a számítógépnél ül. Hello, Pepa. Hello, Zsoli. Már elnézést kérek. Pepa, csak köszöntem. De én nem Pepa vagyok, hanem Mama Malac. Ó, persze, hogy ne. Szervusz, Mama. Szervusz. Ő pedig Papa Malac. Zsoli. Téged is látlak, Papa Malac. Elnézést, de nagyon sok ma a dolgom. Halló? Igen? Jó napot, nem kérünk. Mondom nem, kösz, viszlát. Pepa élvezi, hogy a mama bűrébe bújhat. De Zsoli unatkozik egy kicsit. Bocs, Papa Malac, mindjárt kész vagyok. Na, kész is. Gyere, Papa Malac, ideje neked is dolgoznod. Viszlát, Papa és Mama Malac. Szervusz! Papa Malac felássa a kertet. Hello, Pepa! Hello, Zsoli! Nem vagyok Pepa, Mama Malac vagyok, ő pedig Papa Malac. Papa Malac dolgozni szeretne. Ez kedves tőled, Pepa. Csak óvatosan, nagyon mély már a gödör. Remélem, nem a legszebb ruhádban jöttél ki gödröt ásni, papa. Én is nagyot akarok röffenteni. Hoztam egy kis fagyit. Fagyi! Pepa, Zsoli, evés előtt vegyétek le a koszos ruháitokat. Én Mama Malac vagyok, ő pedig Papa Malac. Biztos? Igen. Akkor hol van Pepa és Zsoli? Nem tudjuk. Elég nagy kár, mert a kedvenc fagyiukat hoztam. De ha nem találjuk meg őket... Itt vagyunk! Pepa, Zsoli, hát itt vagytok. Igen, mama, csak úgy tettünk, mintha mi lennénk a szüleink. Jól átvertek minket. Ki lesz a cica? Zsoli a labdájával játszik a kertben. Pepa is szeretne játszani. Zsoli, nem is jól csinálod. Így kell elkapni a labdát.
És nem így. Így csinálod te. Milyen undok kismalac ez a Peppa? Zsoli, gyere vissza, te kis disznó! Mintha Peppa sokat csúfolná Zsolit. Peppa, ugye nem bántod Zsolit? De hogy is, mama? Én csak megtanítom őt labdázni. Valóban? Tudok egy játékot, hogy könnyebben megtanulja. A cicázás régi játék. Peppa, fogd a labdát és állj oda. És Zsoli, te meg maradj itt. Jó. Dobjátok át a labdát egymásnak. Én meg majd elkapom, most én vagyok a cica. Mama lesz a cica. Kapd el, Zsoli. Ó, nem sikerült. Zsoli elkapta a labdát. Hurrá! Ügyes vagy, Zsoli. Most dobd a labdát Peppának. Ó, még egyszer. Ó, még egyszer. Zsoli nem tudja átdobni a labdát Peppának. Gyerünk, Zsoli, kérem azt a labdát. Ügyes vagy. Ezt én is tudom. Peppa utánozni akarja Zsoli, de túl nagy és beragad. Nálam van a labda. Peppa, azt hiszem, te vagy a cica. Zsoli, kapd el! Hurrá! Elkaptam. Zsoli, most te vagy a cica. Zsoli, kapd el! Kapd el a labdát, Zsoli! Zsoli, kapd el! Kapd el, Zsoli! Itt a labda, Zsoli. Kicsi, Peppa, ne bánj így a kisöcséddel. Bocs, Zsoli. Mi ez a sírás? Papa, Zsoli még túl kicsi, nem tud cicázni velünk. Ó, szerintem már elég nagy. Nem, még kicsi, apa, nézd. Kapd el, Zsoli. Hurrá! Ez nem igazság. Dehogy nem. Én csak segítek a kis Zsolinak. Mondd, mama, te nem akarsz segíteni nekem? Dehogy nem. Gyere csak, Peppa. Ide, Zsoli! Kapd el, Zsoli! Peppa nagyon szeret labdázni. Zsoli is szeret labdázni. Mindenki szeret labdázni. A kis kertészek. Peppa és Zsoli nagymami és nagypapi kertjében játszik. Nagyapi, kapd el! Kapd el! Ó! Hát ez meg mi? Dino bácsi! Egy kölyök dino! Nagyapi, te mit csinálsz? Elültetem ezeket a magokat. Magokat? Mire jók a magok? A magokból lesznek a növények. Csinálok egy kis gödröcskét, és beleteszem a magot. Majd az egészet betakarom. És megöntözöm. A kertemben minden növény ilyen aprócska kis magokból kelt ki. Ez a nagy almafa is? Ó, igen. Ez a pici magocska először kicsi almafává fejlődik, mint ez.
Aztán a kis almafából egyszer csak hatalmas nagy fa válik, mint ez. Ó! Oh! És az alma közepében még több magot találunk. Hogy még több fánk legyen? Eltaláltad. Nagyapa, nagyapa, én is akarok ültetni. Mit gondolsz, egy epermag jó lenne? Igen, nagyon. Ebből a magból egyszer egy csinos kis eperpalánta lesz. Először ás egy kis gödröcskét. Beleteszem a magot, és betakarom földdel. Megöntözem neked a magot? Nem, nem. Majd én megöntözöm. Jó. Már csak ki kell várni, amíg megnő. Peppa és Zsoli azt várja, hogy kinőjön a növény. Nem történik semmi sem. Türelmesebbnek kell lenned, Peppa. Majd csak sokára lesz belőle szamóca. Peppa, Zsoli, ideje indulnunk. De még megvárjuk, míg kinő az eperpalántám. Szerettem volna epret uzsonnázni. Ne aggódj, Peppa. Ha legközelebb jöttök, már biztosan kibújik a földből a növényke. És leszedhetjük az epreket. Igen. Gyere, Peppa. Szervusz, nagypapi. Szervusz, epermag. Nagyapi nem felejtette el Peppa epermagját. Pár nap múlva egy aprócska kis növény bújik ki a földből. A napok múlásával lassan egyre nagyobb lesz. Aztán egy nap nagyapit kellemes meglepetés éri. Eper! Nagyapa, itt vagyunk! Peppa és Zsoli átjött játszani. Nagyapi, nagyapi, megnőtt az eperfám! Igen! Nézd! Ó! Szamóca! Köszönöm, nagyapi! Nagyapi, ültethetek mást is? Igen, de most Zsoli választja ki, hogy mit. Igen, választ ki, Zsoli. Válasz egy répát. Nagyapi, szerintem Zsoli répát akar ültetni. Zsoli, tényleg répát fogsz ültetni? Nem. Akkor mit termesztenél? Zsoli megint kitalált valamit. Dino bácsi! Zsoli egy nagy dínófát szeretne. Buta Zsoli, a dínok nem is fán nőnek. Ó, bácsi! Kincsvadászat! Nagyapi és nagymami kincsvadászatot készítettek elő az unokáknak. Nagymami megrajzolja a térképet. Nagyapi elássa a kincset a kertben egy titkos helyen. Nagyapi, elkészültél? Peppa és Zsoli mindjárt itt lesz. Csak semmi pánik, nagymami. Megjött Peppa és családja. Gyorsan, nagypapi, itt vannak. Ó, mindjárt kész. Nagyapi az utolsó pillanatban lett kész. Nagymami, megjöttünk. Mamami. Szervusztok, malackáim. Nagyapi. Papapi. Ó, kicsi tengerészek. Peppa, Zsoli, ma kincsvadászatot játszunk. Valahol a kertben el van ásva a nagy kincs. Hű, kincs. De hol van? Még meg kell keresnetek. Tessék egy térkép Peppának. És Zsoli megkapja a kalózkalapom. Ahoj, Zsoli kapitány! Elég bonyolult ez a térkép. Papa, segítesz? Szívesen segítek, Peppa. Ebben jó vagyok.
Nem is annyira könnyű. Papa malac feje lefelé tartott, talán fordítsd meg. Igen, észrevettem. Egyszerű. A piros kereszt jelöli a kincs helyét. De hol van a kertben ez a két albafa? Nem tudom. Segítsünk nektek? Igen, léci. Az első nyom üvegben van. De hol lehet a palack? Látom már. Peppa megtalálta az első nyomot. Egy üzenet a palackban. Ide nézzetek, palackposta. Ügyes vagy, Peppa. Olvassuk el, mi áll benne. Ó, egy kalózhajóról érkezett. Mama, elolvasod a kalózok írását? Ez a kalóz elég olvashatatlanul ír. A kalózok írásával nincs semmi baj. Nem tudom kibogozni. A kalóz azt írta, hogy kövessétek a nyilakat. A nyilakat? Zsoli megtalálta a nyomot. Faágakból kirakott nyilakat. Nézzétek, erre mutatnak. Peppa és Zsoli követi a nyilakat. Nézd, Zsoli, egy kulcs. Peppa ismét nyomot talált. Egy kulcs. Ügyes vagy, Peppa. Már csak a ládát kell megtalálnotok. Ehhez a kulcshoz. De már nincsen több nyom. Vesz még egy pillantást a térképre. Nézd, Peppa, a rajzon két almafát látsz. Itt egy almafa. Á, és itt is egy almafa. Akkor itt kell lennie a kincsnek is. Nézzük meg. Ajjaj, szerintem itt nem lesz semmi. Várjatok, hallok valamit. Hú, a kincs. Hurrá! Jól van, ügyes. És nálam van a láda kulcsa. Ó, el sem tudom hinni, aranypénzek. Mekkora szerencsénk van. Még annál is nagyobb, Papa Malac. Ha jobban megnézed, csokoládét rejtenek. Mindenkinek jut egy aranycsoki tallér. Peppa és Zsoli imádja a csokoládét. Minden malac szereti a csokoládét. Nagymami, nagyapi, ez volt életem legjobb kincsvadászata. Bújócska. Peppa és Zsoli bujócskázik. Most Zsoli a soros az elbújásban. Gyorsan találnia kell egy búvóhelyet, mielőtt Peppa befejezi a számolást. Egy, kettő, három, négy, öt, hat, hét. Zsoli talált egy búvóhelyet. Kilenc, épp időben. Tíz. Aki bújt, aki nem, megyek. Peppának meg kell találni a Zsolit. Megvagy! Peppa megtalálta Zsolit. Zsoli, túl gyorsan észrevettelek téged. Most Peppa fog elbújni. Egy, dettó, várom. Segíthetek számolni? Egy, kettő, három, négy, öt, hat, hét, nyolc, kilenc, tíz. Jól van, Zsoli, kinyithatod. Most Zsoli fogja megkeresni Peppát. Peppa nem az asztal alá bújt. Zsoli, odafönt is megnézted már? Peppa az ágy alatt sincs. De mi lehet ez a furcsa hang?
Peppa nincs a függöny mögött. Már megint itt ez a fura hang. Mi lehet ez? Zsoli végre megtalálta Peppát. Zsoli megtalált. Most a papának kell elbújnia. Ó, Zsoli szívesen bújik helyettem. De Zsoli nem tud jól bujócskázni. Most biztosan ügyesebb lesz. Menj hunyni, és számolj 10-ig. 1, 2 Jaj, ne! Peppa könnyen meg fogja találni. 5 Zsoli, 6 Gyere csak ide. 7 8 9 10 Aki bújt, aki nem megyek. Ó, Zsoli most nincs az asztal alatt. De Zsoli eddig mindig az asztal alá bújt. Az emeleten is megnézted már? Tudom, hol lehet. Zsoli a kosárban lesz. Zsoli nincs a nagy kosárban. Akkor hol lehet? Peppa sehol sem találja Zsolit. Apa, sehol sem találom Zsolit. Szent egek, nem tudom, merre lehet. De mintha az újságban írnának egy eltűnt malacról. Zsoli, megvagy! Ó, Zsoli, ez igazán jó búvóhely volt. Zsoli egész idő alatt a papa nagy újságja mögött rejtőzködött. A fogtündér. Peppa és Zsoli kedvenc étele vacsorára a spagetti. Micsoda zajok! Végeztem! Akkor maradjatok csöndben. Mi volt ez? Ez egy fog. És honnan jöhetett ki? Peppa, jó lenne, ha tükörbe néznél. Oh. Ez az én fogam. És ki esett? Semmi baj, Peppa. Csak egy tejfog volt. Mindenkinek kiesik. Nő helyette új, mama. Igen, persze, Peppa. Ez azt jelenti, hogy ma éjjel meglátogat a fogtündér. Fogtündér? Igen, a fogtündér. Ha este beteszed a fogad a párna alá, eljön érte a fogtündér. A fogtündér elviszi a fogadat, és helyette ad neked egy fényes pénzérmét. Ha nagy leszek, fogtündér akarok lenni. Ohohoho. És te mi leszel, ha nagy leszel, Zsoli? Dino bácsi. Dino bácsi. Gyorsan, Zsoli, lefekvés. Nehogy lemaradjunk a fogtündérről. Lefekvés előtt Peppa és Zsoli fogat mos. Peppa, mit csinálsz? Megmosom a fogam, hogy szép fényes legyen, ha jön a fogtündér. Peppa alig várja az éjszakát. Peppa a párna alá teszi a fogat, hogy a fogtündér megtalálja. Jó hét, Peppa és Zsoli. Jó hét, mama. Jó hét, papa. Jó hét, kis palackáim. Zsoli, nem akarok elaludni. Maradjunk fent sokáig, és lessük meg a fogtündért.
Ez a fogtündér sokat késik. A fogtündér nem kapkodja el az érkezését. Hogy van az a fogtündér? Mi ez a zaj? Csak nem a fogtündér. Zsoli, te is hallod? Ó, Zsoli! Ó, ez csak Zsoli. Olyan fáradt, hogy elnyomta az álom. Zsoli nem tudott egész reggelig ébren maradni, de én igen. Akkor is fent maradok, és megvárom a fogtündért. Csak nem fogok elaludni. Megjött a fogtündér. De Peppa elaludt. Hello, Peppa! Elfogadod ezt az érmét cserébe a fogacskádért? Milyen csillogó fog! Köszönöm, Peppa! Jó hét! Peppa, Zsoli, ébresztő reggel van! Mi? Én nem is aludtam! Na, itt járt a fogtündér? Nem! Nézzük be a párnád alá! Ide néz, Peppa! A fogtündér itt hagyott neked a fogacskádért egy érmét! Hurrá! Mégis elaludtál, nem igaz? Lehet, hogy pár percre elszundikáltam, de legközelebb fennmaradok reggelig, és meglesem azt a híres fogtündért. Dino bácsi elveszett. Zsoli kedvenc játéka Dino bácsi. Dino bácsi! Zsoli szereti Dino bácsit. Grrr. Néha Zsoli megijeszti Peppát Dino bácsival. Hí, de félek! Vacsoránál Dino bácsi Zsoli mellett ül. Már elnézést kérek! Te voltál Zsoli? Vagy talán Dino bácsi? Dino bácsi! Fürdésnél Zsoli Dino bácsit is beszappanozza. Jó ét, Peppa! Jó ét, mama! Jó ét, Zsoli! És jó éjszakát, Dino bácsi! Amikor Zsoli aludni megy, Dino bácsi is ágyba bújik vele. Zsoli egyik legkedvesebb szórakozása, hogy dobálja Dino bácsit. Ügyesen elkapja, mikor visszaesik. Peppa és Papa Malac dámázik. Nyertem, Papa! Ó, ügyes vagy, Peppa! Zsoli, mi történt? Dino bácsi! Zsoli, elvesztette Dino bácsit? Zsoli, elvesztette Dino bácsit. Ne izgulj, Zsoli! Megtaláljuk Dino bácsit. Nyomozóknak való feladat. Papa, mi a csuda az a nyomozó? A nyomozó egy nagyon fontos személy, aki mindent meg tud lelni. Én akármit megtalálok. Jól van, Peppa lesz a nyomozó. Zsoli, én vagyok a nyomozó. Segítek neked megkeresni Dino bácsit. Talán a nyomozó tegyen fel Zsolinak néhány könnyű kérdést. Zsoli, hová tetted Dino bácsit? Zsoli nem tudja, hol lehet Dino bácsi. A nyomozó próbálja kitalálni, hogy hol rejtőzhet Dino bácsi. Tudom, hol bujkál. Zsoli mindig magával viszi Dino bácsit a kádba. Tehát Dino bácsi a kádban van. De Dino bácsi nincs a kádban. Ó, tudom, hol lehet Dino bácsi.
Zsoli mindig beviszi Dino bácsit este az ágyba. Akkor biztos ott maradt. De Dino bácsi Zsoli ágyában sincs. Oh. Talán. Nézzük meg a kertben. Igen, a kertben. Ezt akartam mondani. Hogy lehet ez a Dino bácsi? Dino bácsit biztos elnyelte a föld. Ó, Dino bácsit sehol sem találjuk. Zsoli, ugye gyakran dobálod Dino bácsit a magasba? Lehet, hogy az előbb Dino bácsi magasabbra repült a kelleténél. Nézd, ott van, én láttam meg. Nagyon ügyes vagy, Peppa. Valóban jó nyomozó lennél. Dino bácsi! Zsoli örül, hogy végül mégis megtalálták Dino bácsit. Esetleg nem a fa alatt kellene játszanod Dino bácsival. Az óvoda. Peppa és Zsoli óvodába megy. Ez lesz Zsoli első napja. Zsoli, nagyon várod már az óvodát? Papa, nem lehet, hogy Zsoli még túl kicsi, hogy óvodába járjon velem? Nem lesz baj, Peppa. Te is ott leszel. És Dino bácsi nem lesz egyedül. Grrr, Dino bácsi. De én a nagyokkal szeretnék játszani. Nem Zsolival és a vacak Dinójával. Jajaj, Peppa nem örül, hogy Zsoli is óviba jár. Megjöttünk! Papa, biztos, hogy Zsoli már elég nagy fiú. Nem lesz itt baj. Na jól van, akkor jöjjön. Sziasztok! Gazella néni vigyáz a gyerekekre az oviban. Sziasztok! Ő itt a kisöcsém, Zsoli. Szervusz, Zsoli. Én is szeretnék egy ilyen kisöcsikét. Valóban. Hello, Dani kutyus vagyok. Ez egy dinoszaurusz? Az csak egy játék dinoszaurusz. Grrr, Dino bácsi. Brilliáns. Dino bácsi! Grrr. Ah! Dino bácsi! Á, de megijesztettél! Brilliáns! Zsoli az én kisöcsém. Brilliáns malac! Peppa büszke Zsolira a kisöcsére. Mutassuk meg Zsolinak, hogyan kell képet festeni. Zsoli nem tud szépen festeni. Akkor majd te segítesz neki. Igen, én ügyes vagyok. Megmutatom, hogy kell virágot rajzolni. Zsoli, megmutatom neked, hogyan kell virágot rajzolni. Először egy nagy kört kanyarítunk. Nem, Zsoli, nem pont azzal a színnel. Most hozzáillesztjük a szirmokat. Zsoli, nem olyan alakúak. Most jön a szár, meg a levelek. Kész van. Zsoli, mindent elrontottál. Lássuk, milyenek lettek. Egy virágot festettem. Ügyes vagy, Peppa. Zsoli pedig egy igazi dinoszauruszt rajzolt. Grrr, Dino bácsi! Brilliáns!
Szerintem Zsoli és Peppa rajzát ki kéne állítanunk. Hurrá! Peppa, igazán nagyon büszke lehetsz a kis testvéredre. Az is vagyok. Délutánban a szülők eljöttek a kicsinyeikért. Máskor is lejöhet Zsoli. Igen, és festhet nekünk még egy szép képet. Legközelebb mit rajzolsz nekünk, Zsoli? Dino bácsi! Még egy dinós képünk lesz. Akár meg is taníthatnál minket dinót rajzolni. Brilliáns! Igen, brilliáns! Brilliáns! Chloe az unokatesóm. Peppa és Zsoli a kertben játszik. Ide nekem, Zsoli! Túl erősen dobtad a labdát, Zsoli. A szabály szerint én nyertem. Most én jövök. Megint én nyertem. Peppa, Zsoli! Ma eljön hozzánk az unokatestvéretek, Chloe. Hurrá, Chloe unokatesó! Zsoli, Chloe nagy lány már, mint én, úgyhogy ne keseredj el, ha téged túl kicsinek talál majd a játékhoz. Biztos, hogy Chloe mindkettőtökkel játszani fog. Megjött Chloe! Nagynéni elhozta Chloe-t egy napra Peppáékhoz. Chloe Peppa és Zsoli unokatestvére. Chloe egy kicsit idősebb, mint Peppa és Zsoli. Szia, Chloe! Szia, Peppa! Szia, Zsoli! Később találkozunk. Akartok játszani? Igen, fogócskázzunk. Peppa szeret fogócskázni. Ti még mindig fogócskáztok? Az a játék kisbabáknak való. Ó, mi is csak azért szoktuk játszani, mert Zsoli nagyon szereti. Rendben, akkor játsszuk Zsoli kedvéért. Rendesen játszátok, vagy a dedós szabályokkal? Rendesen. Én kezdem. Peppa, te vagy a fogó. Kapj el, ha tudsz. Peppa a fogó. El kell kapni a Chloe-t és Zsolit. Kapj el! Zsoli, könnyedén el tudlak kapni téged, olyan kicsi vagy. Ez így nem ér. Te segítesz Zsolinak. Persze, mert olyan kicsi. Akarod, hogy neked is segítsek? Nem, nem kell segítség. Én is olyan nagy vagyok, mint te. Gyerünk már, Peppa. Próbálj meg elkapni. Úgy sem kapsz el. Kapj el minket. Ez egy buta játék. Nem játszhatnánk valami mást? Rendben. Tudok egy igazán jó, nagyoknak való játékot. A neve Ravasz Róka. Ravasz Róka? Én Ravasz Rókát akarok játszani. Az mi? Az egyikünk lesz a Ravasz Róka. A többiek meg mögötte osonnak. Én akarok Ravasz Róka lenni. Peppa lett a Ravasz Róka. Ő elfordul, a többiek pedig a háta mögött ólálkodnak. De ha Peppa megfordul és észrevesz valakit, vissza kell menniük a kezdővonalra. Zsoli, megláttalak! Menj vissza a starthoz! Megvagy! Nyertem! Még nem voltam kész, amikor léptél. A szabályok szerint bármikor indulhatok. Nem igaz, Zsoli? Most Chloe lesz a Ravasz Róka. Peppának és Zsolinak nagyon óvatosnak kell lennie. Wow! Peppa, megláttalak. Vissza az elejére. Ez nem ér. Túl sokáig néztél. A szabályok szerint addig nézek, ameddig csak akarok. Vissza az elejére. Zsoli a nyertes. Nem játszhatnánk mást? De igen. De csak felnőtt játékot. Megvan! Játsszuk a kedvenc játékomat. Nagyon felnőttes. Zsoli, tudod, mi Peppa kedvenc játéka? Peppa kedvenc játéka a sáros pocsolyákban való ugrálás. Zsoli, ha pocsolyában akarsz ugrálni, föl kell venned a csizmádat. Neked is hoztam egy pár szép csizmát, Chloe. Túl nagy vagyok ahhoz, hogy pocsolyákban ugráljak. Ó, akkor én is. Zsoli szeret pocsolyákban ugrálni. Titokban Peppa is szeretett volna ugrálni a sárban, de idősebbnek akar tűnni. Úgy hallom, itt pocsolyaugráló verseny folyik. Mama Malac és Papa Malac szeret pocsolyában ugrálni. Jó munkának tűnik.
Igen, tényleg az. Talán van egy szabály, ami szerint a nagylányok is ugrálhatnak pocsolyákban. Igen, biztosan van. Versenyezzünk! Versenyezzünk! Peppa és Chloe szeret sáros pocsolyában ugrálni. Mindenki szeret sáros pocsolyában ugrálni. Még a nagylányok is. A bicikli? Szép napos reggel van. Peppa és Zsoli biciklizni megy. Milyen gyönyörű tök, Papa Malac? Papa Malac nagyon büszke a tökre. A tök az egyetlen, amihez értek. Talán azért, mert imádom a tökös rétest. Gyere, Zsoli! Dani, Zsuzsi, Rebeka! Peppa és a barátai, Dani kutyus, Zsuzsi Bari és Rebeka nyuszi biciklizni indul. Zsolinak még 3 kerekűje van. Olyan lassan tud jönni. A papát sütőtök el ezt a cél? Ha a sütőtökig bicajozunk, nagyon kell vigyáznunk, nehogy valami baja essen. A papa nagyon szomorú lenne, ha összetörnénk a tököt. Ne izgulj, Peppa! Gyertek! Peppa és pajtásai papa sütőtöke felé tartanak. Hé, hey, vigyázzatok a tökre! Peppa, vigyázz! A papa ültette! Bocsapa! Nézzétek Zsolit, olyan, mint egy csiga. Még mindig a bababicajon jár. A tiéd sem nagylányos ám, Peppa. Még rajta van a pótkerék. Én már pótkerék nélkül bringázom. Én is! Én is! Menjünk fel megint a dombra. Velünk jössz, Peppa? Nem, most inkább itt maradok. Még úgy is jövünk. Szia. Peppa szeretné, ha az ő biciklién sem lenne pótkerék. Papa, szerintem már nem kell az a pótkerék. Talán anélkül is tudsz menni? Igen. Rendben, Peppa, akkor leszerelem. Papa leszereli Peppa kerékpárjáról a pótkereket. Biztos, hogy pótkerék nélkül szeretnél menni? Igen. Még sosem próbáltad? Sikerülni fog, igen, igen. Mi olyan vicces? Pótkerék nélkül nem olyan könnyű bicajozni. Szeretnéd, ha segítenék? Igen, kérlek, apa. Rendben. Elkészülni? Vigyázz! Megy! Ne engedje, papa! Semmi baj, tartalak! Nagyon ügyesen csinálod, Peppa! Fogjál, papa! Csak teker tovább! Peppa már egyedül megy, pótkerék nélkül. Papa, elengedtél! Már egy ideje nem fogtalak, kislányom. Tényleg? Bízd magadban, olyan ügyes vagy. Az vagyok. Ó, tudok bringázni. Nézzétek, nézzétek. Én is tudok már két kerekűzni. Dani, Zsuzsi, Rebeka, nézzétek. Nekem sem kell már az a pótkerék többé. Hurrá! Hurrá! Irány a papa sütőtöke. Peppa, vigyázz, a sütőtök! Én leszek az első. Peppa egyre csak hátrafelé pislog. Baj van. Peppa ketté törte a papa híres sütőtökét. Ne haragudj, hogy összetörtem a tököt, papa. Nem a tököt féltettem. Az a fontos, hogy te egészben vagy. Legközelebb előre néz, ha bicajozol. Vigyázni fogok, papa. Jó. Most, hogy ketté tört a sütőtök, rétest is süthetünk belőle. Imádom a tökös rétest. És mivel a papa sütőtöke ilyen óriási, minden biciklis gyereknek bőven jut belőle. Hurrá!
lány? Kellemes nap van. Peppa és családja a parkba megy. Sárkányt fog reptetni. Zsoli szeretné először kipróbálni. Zsoli nagyon gyorsan szalad. De a sárkány nem száll fel. Zsoli, nem tudod, hogy kell csinálni? Nem tudsz elég gyorsan futni. Most már én jövök. Peppa is nagyon gyorsan fut. De a sárkány nem száll fel. Azért nem repül, mert nincs elég szél. Mindegy, milyen gyorsak vagytok. Oh. Várjunk még egy kicsit, amíg feltámad a szellő. Oh. Már is fúj a szél. Feltámadt a szél, indulhat a sárkány. A szél egyre erősebb lesz. Viharos szél fúj. Zsoli! Peppa! Köszönöm, papa. Papa malac fogja a zsinót. Hurrá! Feljebb! Papa nagyon magasra engedi a sárkányt. Wow! Bizony, sárkányeregető bűvész vagyok. Vigyázz a fákra, nehogy fennakadj bele. Ne izgulj, tudom, mit csinálok. Baj van, a sárkány fennakadt egy nagy fán. Jaj, ne! Semmi baj, Zsoli, a papa mindjárt leszedi. Hurrá! Igen. Óvatosan, ott egy nagy tócsa. Peppa és Zsoli imádja a pocsolyákat. Hadd ugorjunk bele. Léci! Nem, csupa sár lesz a ruhátok. Ó! Oh. Vigyázzatok, srácok! Vigyázz magadra, papa! Tudom, hogy mit csinálok. Csak óvatosan! Egy kicsit feljebb, papa! Kedvesem, vigyázz! Le fog szakadni az ág! Lehetetlen! Pontosan tudom, hány kiló vagyok. Ugye? Hurrá! A papa megmentette a sárkányt. Jó! Ujjaj, mindenki csupa sár lett. Hisz csak sár! Szerencsére papa nem ütötte meg magát, és a sárkány is kiszabadult. Hurrá! Mama, ha már úgyis sárosak vagyunk, sármackózhatunk? Csak nyugodtan. Ennél sárosabbak nem lehettek. És a papára is ráfér egy kiadós fürdés. Ó! Oh. Peppa és Zsoli imád pocsolyákban ugrálni. Mindenki imádja a nagy tócsákat. Papa és mama is szeret pocsolyában dagonyázni. A pocsolyázás legalább olyan vicces játék, mint a sárkány eregetés. A Zsoli buli. Ma nagy buli lesz az iskolában. Peppa szereti a rendezvényeket. Itt vannak Peppa barátai. Cili Cica, Zsuzsi Bari, Dani Kutyus, Rebeka Nyuszi és Pedro Póni. Sziasztok! Hello! Hello! Szeretem a nagy bulikat. Én is. Mi lesz a legjobb? Az arcfestés. Az a sok lufi. Az ugrálóvár lesz a legjobb. Én minden
mindent szeretek. Jól választottál, Peppa. Később még beszélünk. Akkor később. Zsoli, mondd, te mit szeretnél? Dino bácsi! Grrr. Sajnálom, de itt nincsenek dinoszauruszok, Zsoli. Talán találunk egy nagy dínos lufit? Szerinted létezik dínos lufi, papa malac? Nagyon remélem. Először elmehetünk arcfestésre Zsolival. Hát persze. Nyuszi néni tigrisnek festette ki Peppa barátait. Készen vagy, Zsuzsi. Igazi tigris lettél. Köszönöm, Nyuszi néni. Tetszik a képed, Zsuzsi. Kis cica lettél? Nem, tigris vagyok. Peppa, szeretnéd, ha kifestenélek? Igen, kérem. Lehetnék elefánt. Ó, kicsim, azt nem tudok festeni, de tigrist igen. Jó, legyen tigris. Készen vagy, Peppa? Igazi kis tigris. Tigris vagyok. Zsoli, te mi szeretnél lenni? Dino bácsi. Dinoszaurusz? Mit szólnál a tigrishez? Azt jobban tudok. Tigris vagyok. Én is. A tigrisek nem ugatnak. Te honnan tudod? Mert a tigrisek nagymacskák. Én is cica vagyok. Cili, megmutatod, hogy kell tigrisnek lenni? Jól van. A tigrisek nagyon-nagyon lassan osonnak. Aztán hoppá! A tigrisek viszonylag gyakran mosdanak. De ha valahol jól érzik magukat, darambolnak. Sziasztok, gyerekek! Jóságos ég! Hisz ezek tigrisek? Nem mutatom, milyenek az igazi tigrisek! Na, kis tigrisek, most mit csináljunk? Dino bácsi! Így van! Keressünk Zsolinak egy dínós lufit! Mindenki kaphat egy lufit! Hurrá! Jó napot, gazella asszony! Lufit szeretnénk venni. Csak tessék, nagyon sok fajtával készültünk. Kaphatnék egy elefántosat. Legyen a tiéd, Peppa. Kengurusat szeretnék. Oroszlánost. Majmosat. Papagájosat. Szerencsétek van, már adom is. És a legfontosabb, egy dínos lufi lenne a kis Zsolinak. Ó, jaj. Azt hiszem, dinoszauruszos lufink sajnos nincsen. Ne sírj, Zsoli. Van egy ötletem. Kaphatnánk két hosszú lufit? Mindenki ide nézzen. Mit csinál a papa ezekkel a lufikkal? Kitalálja valaki, ez milyen állat? Ez egy kenguru? Nem. Hanem... Dino bácsi! Így van, dinoszaurusz. Papa malac csinált egy lufi dínót. Dino bácsi! Irány az ugrálóvár! Peppa nagyon szereti az ugrálót. Minden gyerek imádja az ugrálót. Ez életem legjobb iskolai bugia.